Sokan azt hiszik, hogy amikor választási csalásról beszélek, akkor arra gondolok, hogy a választás napján mennek a mindenféle stiklik. Spoiler, nem. Itt maga a rendszer a csalás. Ez itt egy olyan kaszinó, ahol a Fidesz mindig nyer és mindent visz. Én összevetem a tapasztalataimat, a híreket és a mögöttes tényeket, ti pedig készüljetek a humoros kritikára és egy kis politikai cirkuszra. Sziasztok! EPP vagyok, és készítettem nektek egy tanfolyamot. Igen, egy tanfolyamot a választási csalásokról. Ne aggódjatok, ez most ingyen van, és a leggyorsabb feliratkozóknak még ebből is adok további 20% kedvezményt. Lássunk egy tartalomjegyzéket, hogy miről lesz szó. Az első epizód, ez a bevezető, a következőt a Fidesz felemelkedésének szentelem, az utána következő 4 epizód a rendszer működéséről fog szólni, hogy miért tehetnek meg kb. Bármit büntetlenül. Ez azért kell, mert a csalások témája szorosan összefonódik a NER működésével. Ahhoz, hogy megérthessük, hogyan adott a Fidesz mattot a demokráciának, meg kell érteni mindkettőt. Szóval ilyen értelemben ez egy tanfolyam a választási csalásokról és a Fidesz maffia működéséről, és a demokrácia leépítéséről. Magukról, a csalásokról amúgy csak a 7. fejezettől kezdve fogok beszélni. És el fogom mondani az összes részletet. De ez így együtt annyira sok, hogyha egy videóba raknám, annyira hosszú lenne, hogy én se bírnám végigülni. Emiatt lett tanfolyam, és ez itt már a bevezető. A bevezetőt pedig kezdjük ott, hogy a választási csalást nem a Fidesz találta fel, mások is csaltak már el választást Magyarországon. De a Fidesz ezeket a technikákat feljebb vitte a profiligába. Tökére fejlesztette a csalások rendszerét, és használja is ellenünk minden választáson. Ez a tanfolyam csak a Fidesz megoldásaira fog koncentrálni, mert mindenki más csak tanuló vezető hozzájuk képest. Ígérem, hogyha figyelsz, a tanfolyam végére mindent meg fogsz tudni, és te is érezni fogod, mire kell figyelni, hogy ne tudja elterelni a figyelmed a lényegről Orbán Rodolfó. És érteni fogod, hogyan erősíti egymás hatását a sok kisebb-nagyobb svindli és mahináció, és hogyan épül fel belőlük egy professzionálisan összehangolt csalásrendszer, ami csak arra szolgál, hogy legalizálja saját magát és Orbánt. Az a célom, hogy ne csak a nagy képet, hanem a részleteket is lásd. Ehhez itt van mögöttem ez a gyönyörű ábra. Ez lesz a mi térképünk. Szóval készülj, mert amolyan EPP stílusú, elemzős, összefüggéskeresős videók következnek, de azért ez nem ilyen hogyan kell csalni kézikönyv, hanem egy figyelemfelkeltés. A végére egészen biztos, hogy lesz pár olyan részlet, aminél azt mondod, hogy na, ezt tudtam, de nem sejtettem. És hogy miért fontos az apró csalásokkal is foglalkozni? Erre Hatházi Ákosnak van egy nagyon találó hasonlata. Hogyha egy hordó borba beleöntök egy deci vizeletet, akkor az már egy hordó vizelet lesz, nem pedig egy hordó bor. Akkor, ha a választásnak csak egy kisebbik része, idézőjelben csak a 3%-a, 5%-a elcsalt választás, akkor az egész egy elcsalt és nem ellenőrzött választás. És ha már tanfolyam, az utolsó rész végén lesz egy mini vizsga is. Kérdésekre lehet válaszolni a kommentmezőben, és ha minden jól megy, a maximális pontszámot elérő válaszadók közt kisorsolok egy ilyen macskás fadíszes pólót. De mondjuk nem ezt, egy másikat. Nagyon sajnálom, hogy ezt a tanfolyamot nem 2014-ben vagy 2018-ban csináltam, mert ha akkor elég ember megértette volna a lényegét,
talán nem jutottunk volna el az Orbán rendszer 15. évéig, amikor gazdaságilag Bulgáriát akarjuk utolérni, romokban az egészségügy, az oktatás, és a maradék fiataljaink is csomagolnak. Amiket elmondok, nagyon elveheti az ember kedvét, különösen az utolsó fejezetek. Szóval óvatosan, kis adagokban fogyasszátok ezt a tartalmat, de azért, ha tudjátok, fogadjátok szeretettel ezt a szokatlan formátumot, írjátok meg kommentben, hogy tetszik-e, és iratkozzatok föl, hogyha jön a következő tanfolyam, akkor ne maradjatok le.